Román és magyar nemzetépítő törekvések az első világháború időszakában. Ezzel a címmel szerveztek tematikus napot a bukaresti Balassi Intézetben. Román és magyar történészek találkoztak, megnyitották a Nők és Hősök, Női Sorsok az első világháborúban fotókiállítást, és levetítették Koszta István, Marosi Géza, Székely Kálvária 1916 című filmjét is. Románia pontosan 100 éve, 1916 őszén lépett be az első világháborúba. A centenárium kapcsán román és magyar történészek találkoztak, a Balassi Intézet szervezte konferencián. Délelőtt előadások hangzottak el, délután pedig kerekasztalbeszélgetést szerveztek az első világháborúnak, a kelet-közép-európai nemzeti programokra és a nemzetállami törekvésekre gyakorolt hatásáról, a nemzeti önrendelkezés doktrínájáról, a nagyhatalmi érdekérvényesítésről. Nagyon fontosnak tartom nem csak azt, hogy valóban leültek egymással beszélgetni, hanem ugye az előadások elhangzását követően nem a klasszikus értelembe vett, fölteszünk néhány kérdést, majd úgy sincs rá idő válaszolni, tovább haladunk, hanem az volt a kérésem, és kifejezetten arra szerveztük a konferenciát, hogy utána legyen egy kerekasztal beszélgetés, ahol a felvetett problémákra azonnal reagálni tudnak mondjuk így, hogy a román és a magyar történészek, de tulajdonképpen magyar-magyar történész között is voltak válaszok, vagy viszont válaszok, vagy reakciók egy-egy felvetése. Én ezt tartom az egyik legfontosabb részének a konferenciának, ami pedig a kézzelfogható eredménye az, hogy gyorsan kiderült, hogy szeretnék egymás tanulmányait publikálni. Tehát volt itt jó néhány olyan újságíró, jó néhány olyan folyóiratszerkesztő, aki már rögtön jelezte egy magyar kollega fele, hogy az előadás anyagát, hogyha megkapják, akkor ők szívesen publikálják, és ugyanis igaz fordítva is, hogy mi is szeretnénk a román előadók anyagát szerkesztett változatba természetesen közölni. Tehát akkor konfliktusmentesen zajlott a konferencia, gondolok ugye arra, hogy hát akkor valószínű, hogy olyan meghívottak voltak, akik szót értettek egymással, és nem voltak különösebb generálások. Egyértelmű, hogy nyitottak voltak a párbeszédre. Ha nem lettek volna azok, akkor vagy nem jönnek el, vagy eleve úgy tartják meg az előadást, hogy kellően provokatívak legyenek, és ebből adódóan már a kerekasztal sem úgy működött volna, ahogy. Tehát az egyértelmű volt, hogy a résztvevő történészek nyitottak voltak ez volt az alapállásuk, hogy nyitottak a beszélgetésre, nyitottak a disputára. Én azért nem mondanám azt, hogy teljesen konfliktusmentes volt, mert jól érződik, hogy ki értelmezi másként a történelmet. De még azt is megkockáztatom, hogy talán nem is ennyire erős kifejezéssel kellene élni, hanem egy másik szemszögből másként látszik a dolog. Szarka László mondta azt a végén, hogy 90-es évek elején volt egy zilahi történész konferencia, ahol román és magyar történészek seregei vonultak föl és álltak egymással szembe, és az abból megjelent kötetnek a címe az, hogy a kezdet és a vég. Ugye ami 18-ban kezdett az egyik nemzet számára, az 18-ban tulajdonképpen valamilyen értelemben a vég a másik nemzet számára. Tehát nem biztos, hogy ugyanazt az időpontot, ugyanazt az eseménysort ugyanazon a szemüvegen keresztül látjuk, és azt gondolom, hogy ezzel nincs is gond egyébként. Akkor jó ez, hogyha ezekre tudunk reflektálni és tudunk reagálni. Hát mi legjobban attól féltünk, hogy esetleg egymás mellett fogunk elbeszélni, de két olyan kolléga volt itt Vásárhelyről és Kolozsváról, akik szerintem nagyjából ugyanazon a hullámhosszon vannak. Számukra is fontosabb a társadalom története, az emberek története, az egyszerű emberek emlékezete, világháborús emlékezete, mint a nagy állami narratívák. Abban is egyetértettünk, hogy mind a magyar, mind a román nemzet és államépítés számára van egy közös tér, ez Erdély, és Erdélynek, a multietnikus, a sok nemzetiségű Erdélynek az első világháborús évei, az utolsó évek. Ugyanazokban az ezredekben, századokban román és magyar katonák a magyar királyért, a Habsburg monarchiáért, a magyar hazáért haltak meg, és sok olyan kimutatás van, heti kimutatások készültek a világháború hősi halottairól, amikor a románok számaránya magasabb volt, mint a magyarok számaránya. Ez attól függ, hogy hol voltak éppen súlyos csaták. Azt gondolom, hogy a párbeszédnek ma már nagyon sok csatorna van. Nemzetközi konferenciákon találkozunk, két oldalúakon, jövő héten Gyulafehérváron lesz egy magyar-román vegyes bizottsági ülés. Tehát nem a beszélgetési lehetőségeknek a hiánya
a legnagyobb akadály, hanem az, hogy mindannyian a saját nemzetünk történetét írjuk, ami magától értetődő, viszont a nemzeti történetírásokban jelen van egyrészt a tradíció, ami nagyon keményen köti a legfiatalabb történészeket is, másrészt pedig egy etnocentrikus megközelítés, hogy mi vagyunk a fontosak a magunk számára, ami egyébként magától értetődő. A centenárium, a 100. évfordulója az első világháborúnak, ami ugye 2014-ben kezdődött, és 2018-ig a nemzetközi történetírás évente mázsányi publikációt, könyvet ad ki, nagyon erősen befolyásolja a nemzeti történetírásokat is, hiszen magunkat el kell tudni helyezni a világháború történetében. Magyarországnak egy külön nagy drámája, hogy önálló államként, önálló hadsereggel nem rendelkező államként kell megjeleníteni ezt az országot, és hasonló komoly probléma ez természetesen az erdélyi románság számára is, meg annak a Romániának is, amelyik egy jóval kisebb területen rendelkezett. Tehát azt gondolom, hogy mind az előadások, mind pedig a záró vita, a kerekasztal beszélgetés nagyon produktív volt, és mind a ketten jeleztük igényünket, hogy szeretnénk az összes előadást magyarul is, meg az összes előadást románul is megjelentetni. A Nők is hősök fotókiállítás sajátos nézőpontból dolgozza fel az első világháború történetét. A harcban nem csak a férfiak vettek részt, hanem nők milliói is, akik a lövészárkokat leszámítva mindenhol ott voltak. Sebesülteket ápoltak a kórházakban és a hadifogolytáborokban. A harcoló férfiak helyett dolgoztak a gyárakban, a mezőn vagy a családi gazdaságokban, tanítottak az iskolákban és adományokat gyűjtöttek a rászorulók számára. A háború hosszú évei az otthon maradt nők életét is gyökeresen megváltoztatták. Ez az időszak a nők politikai emancipációját is magával hozta. A nők elsősorban a vesztes államokban kaptak szavazati jogot, hiszen ezekben az államokban különösen nagy szükség volt munkájukra. Ahogy néztem ezeket a képeket, emlékszem, hogy nekem is nagyanyámnak van ilyen képe, hogy ott van a négy gyerekkel, mind mezitláb, és ugye a nagyapám pedig fogságban. Igaz, hogy ez a második világháborúban volt, de hát nagyjából szinte ugyanaz. Neked van ilyen a gyűjteményedben? Nálunk is van természetesen a családi képgyűjteményben, vagy a fotógyűjteményben jó néhány ilyen jellegű fotó, és hát azért is én azt gondolom, hogy nagyon egy különleges kiállítás ez, hiszen tényleg mindenkinek van ilyen jellegű élménye. Arról nem is beszélve, hogy Erdélyben különösen egyértelmű, hogy ilyen jellegű családi hagyományokkal találkoznak, úgyhogy ezért tartottuk fontosnak ezt elhozni. Másrészt pedig azért, hogy az egykori hadtörténeti vagy a frontról készült képek, filmek, történészi előadások helyett próbáljuk meg egy picit más megvilágításba tenni ezeket a dolgokat, hiszen a front mögött közben a társadalomban olyan jellegű változások következtek be, amelyek mindenképpen meghatározták a további életvitelt. Gondolok itt leginkább arra, hogy a frontra kivonuló katonák helyét a városok gyáraiba az asszonyok, nők foglalták el, a mezőn, a falusi környezetben ott pedig földművelőkké váltak, tehát gyakorlatilag családfenntartóként vettek részt. Ez egy olyan társadalmi változást hozott az ő szerepükbe, amit azóta is nap mint nap megtapasztalunk, és tulajdonképpen 100 évvel ezelőtt indult. Ennek a centenáriumnak, tehát a 100 éves feldolgozásoknak az egyik nagy előnye az, hogy rájöttünk, hogy a háborút nem csak a frontokon vívták meg, hanem a hátország az legalább ugyanolyan fontos volt. Totális háborúról a világháború idején beszélünk első alkalommal. A katona levelezésekben hihetetlen fontos, hogy mi történik az otthoni gazdálkodásban, mi történik a gyermeknevelésben, mi történik a rokonságban, tehát főleg a paraszt katonák, azok tulajdonképpen többet voltak itthon gondolatban, mint ott a lövészárkokban. És ebből a szempontból a nőknek a felfedezése, a nő szerepe a világháborúban, amikor egyszerre pótolja a férfit, egyszerre irányítja a gazdaságot, egyszerre jelenik meg az, hogy ő egyenrangú, tehát többé nem lehetett ki megkérdőjelezni, hogy a nők politikai választójoga például reális vagy nem reális, ezek hatalmas. A magyar és a közép-európai is egyetlen az európai társadalomban vannak a világháborúnak ilyen úgymond pozitív következménye is, miközben az
asszonyok, főleg az özvegyé vált asszonyok, főleg a magukra maradt asszonyok, a megesett asszonyok, azok ugye áldozatai, ugyanolyan áldozatai a háborúnak, mint a megrokkant férfiak, a beteggé vált férfiak, vagy a hadifogságban pszichikai sérüléseket szenvedett férfiak. Úgyhogy azt gondolom, hogy az intézet igazgatója nagyon szépen összekomponált ezt a mai napot a záró filmvetítéssel együtt. Sok dimenzióját érzékeljük annak az 50 hónapnak, ami ezt a pokoli nagy háborút jellemezte. És az is fontos, hogy hiszen ez az első igazán kerek évforduló, amikor már nincs még unoka sem szinte jelen, aki élő emlékezetben adná tovább a háborút. Innentől kezdve a háború majdnem olyan, mint a török háború. Tehát a kulturális emlékezetben él, nem az egyéni emlékezetben él, viszont a tanulságai hatalmasak és számosak, és talán ezért érdemes ezt a 50 hónapig élő századik évfordulót kihasználni arra, hogy a tanulságokat közvetítsük, és ebben páratlan jelentősége van a sajtónak, hogy ne csak a szenzációt, ne csak a szépet közvetítse, hanem a nyomorúságot is közvetítse, tehát hogy átérezzük, hogy a háború tulajdonképpen egy a leggyilkosabb jelensége az emberi történelemnek. 1914 nyarán mindenki rövid ideig tartó háborúra számított, ahonnan győztesen, dicsőségben térnek majd haza a katonák. De nem így történt. A fogságba esettek, több évnyi távollét után kerültek csak haza. A háború teljesen felborította a társadalmakat, befolyásolta a hagyományos női-férfi szerepeket, súlyos terheket tett a nők nyakába, ám ezáltal új karrier lehetőségeket is nyitott előttük. Olyan állásokba szerződtették őket, amelyekben azelőtt kizárólag férfiak dolgoztak, például villamost vezettek és taníthattak iskolákban is. A kiállítás anyaga több tíz felnagyított képből áll. Személyes történetek, sokak számára ismerős élethelyzetek tükröződnek a képekről, amelyeknek főszereplői a nők és adott esetekben gyerekeik. A tárlat október 4-ig látogatható.